Magyar hangok. Szórádi Erika, Bogdányi Titanilla, Dene Tamás, Varga Rókus, Úri István. A Hókirálynő. A forgatókönyvet Hans Christian Andersen meséje alapján James Andrew Hall írta. Zene Paul Joyce. Rendezte Julian Gibbs. Nagyon hideg van, de olyan szomorúnak látszik. Nos, tessék, add ezt neki. Olyan lágynak tűnik a hó. Melegnek kéne lennie. Hidegebb, mint az ördög csókja, ahogy a nagyapád szokta mondani. És minden bihe halálos. Ágyban a helyed, Gerda. Késő van. Mama, engedjük be ma éjszakára azt a szegény fiút. Elég, elég. Most aludj.
Barátok lettek. Sosem láttam Gerdát ilyen boldognak. Jó étvágyuk van. Az a fiú a tetőt is megeszi a fejem felől. Jól tetted, hogy befogadtad, Anna. Egész más lett, amióta meghízott egy kicsit. Mintha 1 millió mély rajzana. Akkor van egy mély királynő is. Bizony. Hó királynőnek hívják. Arra felé repül, ahol a legsűrűbb a raj. Én láttam őt. Hogy láttad volna már? De láttam. Olyan gyönyörű. Csupa prém és drága kő. Majd meglátod, ha megint eljön. Kinyitom az ablakot és beengedem. Akkor én ráteszem a kályhára és elolvad. Csak várj. És meglátod. Az eszed! Mindjárt megfagyok! Kay! Hagyjál békén! Kay! Menj innent, a buta lány! Aludni szeretnék!
csak, menj! Mi történt? Hol van Kay? Mit csináltatok? Elment. A folyó felé. Amikor felébredsz a hajnali csöndben. Engem látsz a felrebbenő madárrajokban.
és engem látsz a fénylő csillagokban. Ne állj a sírom mellett könnyezve. Annyit mondhatok. Nem vagyok halott. Ezer ördög. Hogy hasogat? Mennyei atyám! Mit keresel itt egymagadban ezen a nyomasztó helyen? Kére gondolok. Kére? Látja, olyan régen elment, hogy már nem is emlékszik rá. Felesleges hűhó. Ki tudja, mi történt azzal a betyárral? De ma reggel megtalálták az öreg szánkómat. Biztosan eldobta, amikor elment, kedvesem. Nehéz volt cipelni. Azt gondolja? Hát persze. Jellemző cselekedet egy rakoncátlan és hálátlan gyerektől. Bárcsak tudna beszélni a folyó. Én tudok beszélni. Mi történt veled? Meghalt a barátom. Elvitte a folyó. Ez ugyan nem. Én itt lakom. És mindent látok. Akkor hol van? Hová ment? Ki tudja. Próbálkozz lejjebb. Várj! Ezt hogy érted? Kövesd a folyót! Menj északra! Dried her eyes and implored the river. If precious care.
Megjöttél, kedves kém. Ülj le, foglalj helyet. Ez a bizsergés sosem múlik el. Mindig elárulja, amikor társaságot kapok. Ez a bizsergés reggeltől estig tart. Ülj le, kedves kém. Most pedig áruld el, hogy ki vagy te, és hogy kerültél ide. Az én nevem Gerda. A barátomat keresem. Lehet, hogy erre felé ment. Azt gondolod, kedves kém? Még nem láttam őt, de biztosan hamarosan megérkezik. Te maradj itt egy kicsit, és szórakoztas engem, amíg ideér. Ó, bolondos vén fejem, nem hoztam ki ist, hogy felvágjam a tortát. Aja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 j
Merre vagy? Itt vagyunk. Körülötted. Láttátok a barátomat? Járt erre kéj? Fújjon a lágy szellő. Essen a csendes eső. A napfény ragyogjon. A virág gyarapodjon. Hol nem létezik halál, olyan helyről jövünk. A barátod életben van. Elhiheted nekünk. Kislány, jöjj közelebb. Ezek őszinte szavak. Kéj egy palotában van, de többé nem szabad. A rózsa, az a rózsa azt mondta, hogy... Na, ne butáskodj. Értelmes szót nem hallhattál tőle. Hiúságában nem lát tovább a csinos szirmainál. De olyan magabiztos volt. Ugyan, mit tudhatnak a virágok? Gyere inkább, és üljünk le megint. Ez fáj nekem. Fuss, Gerda, fuss! Menj innen, te gorosz, gorosz madár! Egy palotát látok. Egy palotát? Olyan nagy, hogy az is lehetne. A virágok igazat mondtak. Kövess engem, igyekezz, sötétedik. Felsége parancsára. Csak az eljegyzésre meghívottak mehetnek be. Mi áradban vagy? A barátomat keresem, Kate. Talán a palotában van. Jött erre egy fiatal ember, még tavasz előtt. Feleségül veszi a király egyetlen lányát. Menj, ha ismered őt. De igyekezz. Az udvar összegyűlt. Kezdődik az ünne. Egy rongyos fiú, fekete hajjal. A hercegnő férje lesz ebben a kastélyban.
És a szemében olyan tűz gyullad, amelyet csak igaz szeretet táplálhat. És a virágok beszéltek hozzám. Mindent tudnak. És az idős hölgy olyan ijesztő volt. Nagyon féltem tőle. És az egész ünnepség kútba esett emiatt, ezt nem hiszem el. De meg kell találnom a barátomat. Egy palotába vitték, valahová éjszakra. Csak egy palota van ennél éjszakabbra. A hókirálynői. De mennyire? Remélem, hogy nem, Gerda. Ez felkavaró. Azt mondják, hogy jégből van a trónja. Még egy párnája sincs, képzel csak el. Királynő, ha? Királyi körökben azt a szemét csak téli boszorkánynak hívjuk. Ha igaz, amit ez az ifjú hölgy állít, akkor Ké önként ment el vele. Biztos elvarázsolta őt. Megbabonázta. És megváltozott. Hirtelen undok lett, és kegyetlen. Sötét dolgokat látok e mögött. Mire célzott? Nem számít. Ma este a vendégünk vagy, Gerda, és holnap gondoskodom, hogy kellő ruhát kapja az útra. Egy selyem ruhát, és egy ször megallért. Jöjj, gyermekem! Ezt látnod kell. Elmesélem neked a tükör legendáját. Ezt a rettentő tükröt egy gonosz varázsló készítette sok-sok évvel ezelőtt. Azt mondják, annyira gonosz volt, hogy talán ő maga volt az ördög. Ebben a tükörben a szépek csúnyának látszottak, és a csúnyák még tízszerte csúnyábbnak. A varázsló olyan büszke volt a találmányára, hogy körbevitette az egész világon, hogy mindenki lássa, milyenek is valójában az emberek. A tükör leesett a földre, és milliárdnyi darabra törött szét. Ezzel még nagyobb gonoszságot okozott a varázsló legnagyobb örömére. Egyes darabkák szemüvegként működtek, és aki átnézett rajta, csak rossz dolgokat látott. És hogy végződött a történet? Nem fejeződött be, és nem is fog. Jöjj velem! A tükör részecskéi, melyek akkorák, mint egy homokszem, még mindig a levegőben szállnak az egész világon. És ha egy darab a szemedbe repül, attól kezdve mindenben csak a rosszat látod meg. És a szíved olyan lesz, akár egy jégdarab. Azt hiszem, hogy ez történhetett a barátoddal. Egy fiú, akinek a szíve hideg, akár a jég, ajándék lenne a hitvány hókirálynőnek. De papa, nem tehetnénk semmit Gerdáért. Míg a barátod szívében benne van az a szilánk, a téli boszorkány a hatalmában tartja őt. De gyermekem, neked sokkal nagyobb hatalmad van. Egy közembernek, egy királyi fenség felett? Ez hallatlan. Ez a hatalom a szívedből fakad, Gerda. Mert szerető és ártatlan gyermek vagy. A rám ruházott hatalom annál nem lehet nagyobb. Ezt nem értem. Majd megérted, lányom. Most pihenned kell, hosszú út áll előtted.
Örömmel bocsátok rendelkezésedre egy királyi hintót. Az embereim elkísérnek téged az erdőn át a határhoz. Felség, hogy tudom én mindezt megköszönni? Vigyázz, Gerda! Ez veszélyes hely! Csak ha elengedsz. Azt mondtam, játsz rajta. Nem! Akkor mást játszunk. Figyelj csak. Én leszek a hercegnő, és te jársz rongyokban. De én nem vagyok hercegnő. Egyszerű lány vagyok. Engedj el, kérlek. Meg kell találnom a barátomat, mielőtt túl késő lesz. Kicsodát? Van egy barátod? A neve Kay. Egy másik... tolvaj elvitte őt. Veszélyben van az élete. Együtt játszottatok? Nyulat fogtatok, almát loptatok és fára másztatok? Mondd meg! Neked sose volt barátod? Örökké a barátod leszek, ha eleresztesz. Ha eleresztelek, sose látlak többé. De igen, ígérem. Egy nap eljövök érted a barátommal. Fára mászunk és almát lopunk, mint a barátok szoktak. A barátnak tett ígéretet tilos megszegni. Hé, hey, te lány! Ígéred? Hagyd a lányt! Hozd még bort! Várj, míg kihuny a tűz. Vidd őt magaddal, és elvezet az északi fényhez. Miért késlekedsz? Keresd meg a kunyhóját. Ő tudja, hol van. Set Gerda free into the night. They set forth to find a palace in the north.
A rénszarvas hozott ide. Meg kell találnom Kate. Ő rabolta el. A palotájában van. Nekem... Köszönöm, hogy segített. Ne udvarolj, kedvesem. Maga tudja, ugye? Micsodát? Hogy jutok oda? Mégis, miről beszélsz, kedvesem? A hókirálynőről. Nem egészen, nem. Tovább megyek. Akkor is, ha nem mutatja meg az utat. Oda jutok. Akárhogyan. Mert Kay... nagy bajban van. Mennem kell. Állj, állj! Segítek neked közelebb jutni. Nem tudom megtenni veled az egész utat. Majd a lapföldi segít neked. Ő oda vezet, bizony. Oda vezet. Köszönöm. Köszönöm. Ülj le, gyermekem, ülj le. És hallgass figyelmesen. Innen kezdve északra kell menned. Át kell kelned a nagy folyón. Itt laknak a bálnák, és a folyó veszélyes. Nagyon óvatosnak kell lenned. Aztán átkelsz a hangok alagútján. Ha túléled azt az alagutat, akkor felfelé kell menned. És ha mindezt túlélted, lányom, akkor elérkezel az éjféli nap földjére. Az a lapföldi otthona. Olyan hideg van, hogy már nem lehetünk messze. Messze van a hókirálynő palotája? Még hosszú út áll előtted. De kapsz valamit, ami lerövidíti. Ez az ital varázserővel bír.
Elvisz téged a hókirálynőhöz. De legyél nagyon óvatos. Képes egybefogni a világ minden szelét. Olyan vihart kelthet, amely képes erdőket elpusztítani. Olyan hideget küld, hogy úgy érzed, mintha angyalok szorongatnák a kezedet és a lábaidat, amíg halálra nem fagysz. Nem vagyunk magunkban. Tudja, hogy a közelben vagy. Ezek a testőrei. Le kell győznünk őket. Thank you.
Gyermekem, a te hatalmad sokkal nagyobb, mint az övé. Mert ez a hatalom a szívedből fakad, Gerda. Igyekezz, Gerda, nincs sok időnk. A palota mindjárt összeomlik. Magyar hangok. Szórádi Erika, Bogdányi Titanilla, Dene Tamás, Varga Rókus, Uri István. Magyar szöveg Bérci Krisztina, hangmérnök Heizler László, vágó Fogarasi Hunor,
Gyártásvezető Rózsavölgyi Ilona. Szinkronrendező Mauchner József. A szinkront a Mirax megbízásából a Masterfilm Digital készítette. Forgalmazza a Mirax.